Valamikor 2006-ban vagy 2007-ben vezettem először a BMW féle új minit, ha jól emlékszem, az volt a második generációja ennek a modellnek, és azt a Cooper-est kifejezetten szerettem. Szerintem nagyon sokat tett azért, hogy a kicsi, forró ferdehátú kategória egy nagyot ugorjon előre a 2000-es években. Az érdekes az benne, hogy tulajdonképpen mostanra szinte semmit sem változtatott a Mini. Ez az autó majdnem pontosan úgy néz ki, mint ez a 2006-os, pedig hosszabb is, szélesebb is, és hát újabb is sokkal. A Mininél azt mondják, hogy speciális stílusuk van, és ennek különlegesnek kell lennie, olyannak kell lennie, amilyen csak egy Mini. És ennek köszönhetjük azt, hogy visszanyúltak egy 40 vagy 50 évvel ezelőtti dizájnhoz, és két oldalra nyíló ajtót csináltak hátulra. Borzasztó egyszerűnek tűnik a dolog, de megmondom őszintén, szerintem rengeteg hátránya van. Kezdve azzal, hogy amikor az autó hátulja koszos, akkor ez a kilincs is rettenetesen koszos. Ahogy ide nyúlok, azonnal összekoszolom a kezem, és amikor becsukom, nem tudom sehol másút megfogni, csak a koszos fénynél, hogy becsukjam. Természetesen az ablakon lévő luk is nagyon-nagyon kicsi, amit ráadásul középen elválaszt egy jó vastag oszlop. Tehát ennek az a következménye, hogy hátralátni nem nagyon lehet benne, amikor kinyitom rossz időben, akkor automatikusan koszos leszek, és azt még nem is mutattam, hogy ugye mivel spoilert is specifikáltak erre az autóra, hogyha be akarnék hajolni, azonnal beverném a fejemet. Egy fölfelé nyíló fedélrel az a spoiler is fölnyílna, és ez a probléma nem állna fel. Nem is tudnám pontosan megmondani, hogy mikor vezette be a Mini ezt a fajta dizájnt, melyben egy fő nagy kerekműszer van itt középen, és kiegészítő műszer itt a kormányoszlopon, de szerintem legalább 2002 volt, ha nem korábban. Most 2018-at írunk, és még mindig ezzel kísérleteznek. Ennek megvan az a hátránya, hogy egyszerűen a mai igényeknek már nem felel meg tökéletesen. Nekem például nagyon nem tetszik az, hogy itt már nem fordulatszemmérő van, hanem egy sebességmérő. A sűrű négyszámok miatt nem különösebben leolvasható, úgyis a head-up displayen fogom nézni, mennyivel megyek, és a mellé vigyeztett apróska kis fordulatszemmérő meg egész egyszerűen láthatatlan, haszontalan, semmit nem segít. Ráadásul a középső kerekműszert nem töltötték ki teljesen képernyővel, pedig az nagyon dizájnos lett volna egy szép kerek LCD itt, hanem egy viszonylag kicsi LCD-t kapunk. Ennek tehát az a következménye, hogy szemben mondjuk a vele abszolút egy kategóriában versenyző, és nagyjából egyforma árban is elérhető A-osztállyal, egész egyszerűen a Mini Clubmannek nem tudok jobb szót, ódivatú a műszerfala, és ez az ódivatú műszerfal szerintem most már hátrány, hiszen dizájn érdekességként, szóval lassan 10 éve már mindenki megszokta, hogy így néz ki egy Mini, ez most már nem különleges. Innen talán még jobban látszik, mennyire nem lehet hátra látni ebben az autóban, viszont talán az is feltűnik, hogy mennyire szép ez a bordó bőrülés, amit természetesen jó sok pénzért adnak. Ez egy 14 millió forintos tesztautó. Jó, szóval erre nem nagyon van más szó, mint az, hogy sok. És az az őszinte igazság, hogy míg egy csomó BMW-nél és Mercinél azt kell, hogy mondjuk, hogy akinek van rá pénze, az megveszi, mert tetszik neki. Ilyen Minit Magyarországon nem nagyon látni az utcán, úgyhogy nem tudunk másra gondolni, csak arra, hogy az embereknek nem jön be. Szóval a Mini Clubman Cooper S eléggé régi vágású autó, és 2018-ban ebből talán már több hátránya származik, mint előnye. De van egy olyan terület, ahol szintén viszonylag régi vágású, és ezt viszont szerettem. És ez a vezetési élmény. Egészen döbbenetes, hogy bár egy drága luxusautóról beszélünk automataváltóval, ha az ember kimerészkedik egy kanyagos hegyi országútra, mégis mozog alatta a kocsi, és jól éreztem magam benne. Én sem értem, hogy ez hogy lehetséges, de valami mágia miatt mégiscsak működik.